Ismételten hello there! Lehet elfelejtettem bekapcsolni a mikrofonom. Úgyhogy mindenkinek, a kis segítő szó színház alatt. Előbb észrevettem, mint hogy írtál önnek köszi. Ja, ma vámpírozunk egy jót. Hogyha már így a vámpír kategória a kedvencünk. Ugye? A Lémi, Szia Siki, Hello X-Mix, Hello Hag. Hát ezt megszavaztatom veletek 1-2-3-at csetre, milyen módon játszunk. Ugye 1 a leggyengébb, 3 a legnehezebb mód. Ki vagytok? Addig is. Rég volt már csak én stream, ha jól emlékszem. Igazából azért, mert nemrég a Xbox Game Passon megszűnt, és nem igazán találok magamnak játékot. Őszintén szóval én szeretem a story gémeket, csak azt szeretem, hogyha van benne valamilyen fordítás is. Hardcore. Ez. Kajak hardcore? This is harder to kill, hit harder, has been spoiled several times by killing them as combatant. Ja, kevesebb XP! Ez mekkora kicseszés! Oh. És nem kéne megölni Citizen. Hát azt majd eldöntjük. Alimi, ha... És sejtettem, hogy legnehezebb, de még nem láttam olyat, hogy experience büntetésed van nehézség miatt. Olyan már igen, hogy plusz dolgokat kapsz, mert rohadt nehezen játszol. Hogy jó, igenis mester. Ja, egyébként, ja, van esetleg valami jó ajánlás. Passzolj bele. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death? Van magyarosítás volt. Megnézzük, srácok? Vagy jó így? Ugye valószínűleg a Pestisről beszéltek, és így... Hát, akkor mondjad. A Siki, ha mindig az mi, ha most izébe van valami másról. Megnézzük ezt a magyarosítást. Oh! Alig réglük szépen a szobat. Sőt, itt az elit alakulatban.
Hello there. Elég. Ja, akkor szállva mindjárt lecsapom a magyarosítást, és akkor megnézzük ezt milyen. Nem lesz, hogy ki kellett ez a programból. Kilépünk. Milyen ügyesen megtaláltam. Ez lett volna a világ leggyorsabb magyarosítása? Mindjárt megnézzük. Működik. Hát akkor igazából teljesen kezdjük el arra. Nehéz módon. De igen. De valószínűleg ilyen szépen népi és leírták, hogy Pest is van. A vallás rabokban, úgyhogy elkezdtek a tudomány felé fordulni az emberek. Ow! Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sin? Alistar! What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but... Megkóstolták a fiatalembert. Remélem, jó íze volt. Na, te is sem. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment. A righteous... Yes. Már nem még most jó lesz. To keep mankind from ascending to the stars. Alistar, én mi most játszok el először. So wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. Jó reggel! Mi van? Bekerültem volna vízébe, temettébe? Nem dobtam el sír az utcán.
Még haladva is ez London. Jó, hát azt megérted, hogy akkor miért is el a pénztárcám, de... Csávok, enni is valami jó állapotban. Hát a vért legalább szép pirosan látom. Meg a néni szívét. Én csak felveszem ezt. Szomjas vagyok. Csokkolom. Beszélgessünk a nénivel. Ki a szív? Dögös a tüdőd. Ment az artériád. Persze, hogy életben vagyok. Ész már rám. Csak megkóstolnám. Megkóstoltam. Én értem, Miha, de már egyszer konkrétan megdupláztam a hangerejét a gémnek. Fejepak? Hangosítom neked még egyszer. Mary! Oh, no! Mary! Hold on! Please, hold on! Oh, God. Oh, no. Megette a nővérem. Mary! Családban marad. No, no. Elkezdte. Nem tudom, próbálják hangjelét rakni rá, de... Hangosan kijelzi a felvétel, amit egy kell. It's a nightmare. Hello, első vadász! Mint a legkedvesebb izé. Mi fölrakom basszra, azt versüket ülök. Please, a moment, let me explain! Hát, ezt megmagyaráztam. These patrols are after me. Jaj. Oké. Üdvözlöm, uraim. No, don't shoot! This is a nightmare. I need to get out of here. Kicsit fura a lábmozgása Zukornak. This A can't be- Joker. No, Jaj! stop! I mean you no harm. De felmegy így... Ah! What's going on? Ha? Még nem harcolhatok. Oh, Mary. De legalább az autólok What have I működik. done? What's all this about? Shit, where'd it go? Megy? Now, I can defend myself. Jó nagy késsel szúrták le a csávót. Who are you? Stay back! Sorry, but you left me no choice. Ja. Ahogy mondja az úr, stay back. Londoni speciális. Hát igen! Most már látom, hogy Londonban vagyunk.
you, stupid beast? Ez a dodge. Sorry. Hát várd a pisztolyokat! Éleszk a macsa, te vészárló? Hát jó. Írjatok most annak, ez a macsatének a vámpírnak. Please, stop. Who are you? Christ, it's dead. Jó, van stamina is! Ha-ha-ha! What do you want? Azt nem láttam. Develop rá. Hát ez egy jó kérdés, Joker, hogy miért nem tudom meginni az embereket, de azért, mert még azt hiszem, hogy nem vagyok vámpír. Hú, srácok. Ha valahogy is megharap titeket egy vámpír. Úgy érzitek, hogy meghaltatok. És egy rohadt koporsóba ébredtek. Szinte biztos, hogy vámpírok vagytok. Aha. Listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's name? I'll do the rest of the job. Just leave me. Ó. Ez egy kis problémát véle felfedezni. The sun. No killing ending is. Oh. Feels like it's burning me to the bone. Ja, azt hallotta, hogy van ilyen ending, hogy nem iszunk ilyet meg ilyenek. Hát. Ez nem az ending lesz. Tesó, minek töltötted újra? Ott maradt a nyíl, csak voltam. Én ilyen arra gondoltam, hogy így megalapítjuk Drakulát, vagy valami hasonlót. It's locked. Erről az oldalról nem lehet hinni. Hát, tényleg Souls-like játék. Is anybody there? What is this place? The place seems abandoned. I should be safe enough here. Hát, ezt a vámpírt nem. Ezt a vámpírt sima pisztoly györgyekkel ölték meg majdnem. Egyelőre csak a hugomat ittam meg. Sweet Home Alabama. Brother, what have you done? Mary! Mary! Mary, I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them. Víradás, tehát. Bárki is változtat vámpírra. Shilling. I had better remain here until nightfall. Én leszek a doktor, aki csak este jön. Köszönöm, uram. Hölgyem. Wait, this one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Gold watch. Beautiful it is. We fancy it and share the takings. I suppose we are
undertakers? Nah, give him an Eve. That's impossible. Igen, ahogy Siki mondja, hogy nem gesztikuláztam meg, véletlen volt. Piros volt a néni. Értek, elbetű forölelés. Halálölelés. Na most, hogyha meg is borotválkozok tükörrel... Who goes there? Who's there? Are you referring to me? Ha megevette a vészitulázó. No! No! I still have so much to accomplish. Hát nekem is vészitulázóval Still változtatott. have so much left that needs doing. Ja, rengeteg dolgot meg kell tennem. Dolognak hívják a feleségem. Jó napot, uram. Inekció-e? A pisztol. Add már ide. Jól lettem marad benne, hogy két történt? We need to leave. And now! No! There's time. I can save him. That's the enemy coming! The orders are to evacuate the hospital! Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. Alapból egy gyilkosra játszok, az az egyik végigjátszás, hogy nem ölhetnek? No, it never got easy. Hát, revolverhős leszek. Tehát képzeljétek el, az emberek félnek vámpíroktól. Egész addig, amíg a vámpírok nem AK-val mennek az emberek ellen. Utána már nem félnek tőlük. No sense. at all. Ugye és a rabszolgák nem félnek a mesterüktől. It's a nightmare. That's it. Mindenki nagyon kemény, amit Dracula nem dobja az atomot. Ne, hülye vagy! Alig van lőszerem! Rational thinking only. Mondom, alig van lőszerem, nem húzom meg a ravaszt. Vedd le szépen azt a rohadt pisztolyt. Nem részelni fogod, hogy mostantól kezdve te vagy Dracula. Legyen Alucard. Tedd már le! Tedd már le! Úgy is leteszed, előbb vonod meg, mint én. Na, srácok, egyébként mi volt veletek ma? Amíg itt a fiatalemberük meg nem úgy, hogy el nem fárad a csuklója. Egy töltényem van. Nem fogom magamba lőni. Úgyis megudod.
Na, aztán mesélj, milyen volt a csajos napotok? Hogy így szólóba az a habfürdős csajos nap, vagy így a barátnőkkel? Lehet, hogy habfürdőmester rá is ráférne. Nem foglak lelőni! Felejtsd el! Ó, hogy az Isten verje meg, gyertél! Nincs kár. Az nagyon rossz. Igen. Csak az srácok, ha becsajoztok, vagy lepasisztok, mindig figyeljetek, hogy az életének legyen kártya. Csak ennyit kell. Megérte? Milyen? És még az ingem is tönkrement. Nagyon jó! De akkor a racionális gondolkodás, persze. Csávóba beleültek 72, de majd pont az utolsó golyó végez vele. This is absolute madness. I've lost touch with the real. Madness it is, as mad as the moon, who takes blinding sunlight into a glowing reflection. Hát ez kérdésük. Na, legalább fejlíthetek. Autofágia, karom, vérlánc, árnyékköd, tombolás, vérpajzs. Saját véledet arra használsz, hogy visszatérsz és népsebzést okoz. Mi? Megiszom magam! Használja. Sősebb sírás. Ez a vámpírozódnak, de nem sem hisz. Nyomnak, hogy természetesen is sokkal sebezhetőbbek lesznek. Használsz. Tudásod. Az ügyes semmi nem. Hogy ez a reggel rá, viszont nem gyógyulok annyit. Pedig, hogy rohadt nagyokat gyógyulok. Oké. Én megiszom. Én csak a nővéremből kiszapkodtam 1800-at. Én egy karom, mi? És vérpest is. Árnyékköd, ez mi az anyád? Saját lábadnak. Felrobb és hatalmasat sebez. Vagy karom kell, vagy vérláncsa. Vérláncsa vérbe kerül, amit gondolom. Valami egy abból gyógyítom magam. Az távolsági. Távolsági. Nekünk részét megpróbál. Nem ilyen. Jó, betedem. Természetesen. Szerintem közel harcot. Egyelőre válaszunk szerintem a karnakra. Na itt ez lifesteal perom. Jó is lesz. Ja, fáj, harapásra kellett volna. Hát ezt elcseszerintettem. Ezek most oldottak föl? Tehát igen, ez itt a Stark feleséget per férjét keres első adása. Az első feltétel egy kád. That voice in my head.
Nem vagyok őrült, akkor biztos I'm ahhoz not mad, tartozik. then Kihez? it must belong to the Oh, one miért who vagy őrült? Mert made itt me pisztolytöltényel. what I am. I must Elki- find him to understand what I have become. Van nyelven. Hozzájöttek a közömhez. Hideg tejet. Hát remélem, hogy ezt a északi partra szoktam mennem. Azon gondolkozok, hogy azért vagyok ilyen árnyék a tükör előtt, hogy vámpír vagyok, vagy azért, mert nem voltak hajlandók megadni már. Hopp, megyek is. These people want me dead. I need to leave now. Mindent, engedjük be őket, az vacsora. Here's the leech. Here! Jó, akkor... Jó, az én anyámat! Hát én vagyok a sötétség maga. My head's spinning. És azért lett vámpíros jelentőben nem akartak tükröt animálni. Ja? I cannot enter. It's locked, all right. Hát én nagyon okos vagyok. Azt mondta a bácsi, hogy én nagyon okos vagyok. Hát már ide. Karó! Köszönjük Dave-nek a legendás feliratkozásokat. Hát 7 hónapja. Lassan egy 9 hónapos gyerek. Oké. Az dupla kard. Na, hogy kell egy pisztoly a számba, azt én leszek rólad a Zorro. I'm still Sorry. in Southwark. I must reach Viszont the Dave. West End. One of them vermin! Go back. Die, vermin! Oh, ho, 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 ho. Strength. A strength I never knew I Igen, had. vámpír képesség összeadtasz. Jó, én azt hittem, hogy mindig van karbom, de basszul csak egyet csapok. It's locked. Lehet, hogy jól átvertem magam a karommal. Die, vermin! Jaj! Jó nagy iszén van egyébként. Na, hagyjam meg. Az a baj, hogy nincs vérem. Ezt most miért nem tudom beinni? This shouldn't be possible. Aha, oké. Hát... Lehet, hogy gondok adottak azzal, hogy így vért ittam, elhasználta a vérem, utána megpróbáltam őket meginni. És nem igazán sikerült az ivászat része. Akkor még egyszer. Tehát... Over there! There's one És of them jobban vermin! figyelünk, hogyan tudok inni. F-fel iszom. Nincs valami iszény? See them fancy clothes? This one's a top! This shouldn't be possible. Ez nem is halt. Every sinew, every fiber of my being is a fire. Aha, megvan, értem. Karóval leveszem a pajzsát, és úgy tudok itt. I feel like a child learning the limits of my body.
Te neki válsz. Hey! Aha, és véletlenül iszok belőle. My strength, my reflexes. I'm not human anymore. Most már kezdem érteni. Get good. Igen, ez get good volt. Az hogy nem mondtál, hogy ezt az bár kell a karóval megtörtem. De most már így rájöttem. Várjál, hidratálásnak számít az, hogy iszok valakiből. Nem vagyok meg anyárat. Nem. Most már kezdek rá egyet, hogy kérünk, hogy... Mikor rohadtan elcseszenítettem az, hogy kivettem a karbokat, amik használtatlanak. Én szükség van erre, csatlakozzon a britek soraihoz. Persze. Francia vagyok, én menekülni fogok a háború elől. Az ország is szükség van rá, csatlakozz is segíts. De látják rajta, hogy Londonból jöttem. Várj. If only I had Eros. controlled my need for Várj, ez blood. angol játék? Azt hittem Franciaországban vagyok. Mary, Ott volt több someone Pest will is. pay for what happened to you. Valaki For what megfizet. happened to us. És nem érdekel, hogy ki fizet be. It's locked, all right. This is despicable. Hát, It's locked. szerintem is sem ért. Áh! The dizziness from the jump. I can now control it. It's locked, all right. Még egy ilyen izé It's kéne locked. bele, hogy ilyen hátulra execute vagy valami. Egyébként... London. Hát lehet, hogy eddig nem igazán... Add ide! Palatka. I have this thirst for blood. Mondjuk azt, hogy egy emberednél többért tölt, csak mondom. What will London have to say to me? Ó, hogy tényleg Londonban vagy. I have so many questions unanswered. Azt, hogy kerültek Londonba a vámpírok? Hát azok a Romániából jöttek. Jó nagyot kellett úszniuk. Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? Igazából siki? Léthozni The szerintem. man has been drained Tudod, hogy milyen of all káosz, blood, ugye? but I can still smell the scent of it. I follow the scent's trail. De a Great Old vannak azok jók lehetnek, meg konkrétan ugye ott a... talán a sárga az, amelyik... Igen, vámpír érzékelés. The smell is so strong. There is no one in sight. És összétézek vele, hát itt van valami falatka. Itt egy gyerek vagy valami. Hoppá! Hoppá!
Ugye a Great Old van közül ugye 2 vagy 3 is van, mikor csak arra megy, hogy benne ez pakol mindenre. It's locked, all right. No one's there. És így nem ment ebben a ház üres. És akkor ki nyújtotta a tüzet? Tűzisten? Hestia? Magának ég a kandalló, érted? Erre is elnézek. Hoppá. Hello. It's locked. It's locked, all right. Oké, értem. Mindenben Where van has zárva. everyone gone? According to the blood patterns, that's where the victim was attacked. So that must be the killer's trail. Falat. This is despicable. Ez finom volt. Kilapom még a kukákat is. Ló. Iszimatoltam róla. Úgy kézzel, hogy követés. Star. Hát, nem is ez a családi névhez. Kis trickster. Vagy szétverve mindig. Ez az a különlegesség. Ha bonkot kapsz, akkor felállja erős vagy. Bludgeoning is duplát sem vesz rád. Éjszakát személyigazolvány. At last, a little life. Haha, érted, egy élet, mert életlen vagyok. Hát adj már egy pohár viszkit, tesó. You look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink? No, thank you. Mi? I'm not thirsty. Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night. I'm looking for someone who might have passed through here recently. Wondered if you might help. It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. Thought it was kind of rude, actually. You mean he's still here? Well, yeah. He paid for the entire week. Milyen régen van itt? How long has he been here? He rented the room a few days ago and didn't say when he'd leave. Ki ez a csávó? Na, Who is this man? What does he look like? Well, like a gentleman, I guess. Well dressed, quite polite. A professor or something fancy like that. Always writing, reading notes. I need to meet this man. I have questions. Just climb the stairs and knock on the first door. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And, Yes? no funny business. You hear me? This is a respectable establishment. persze, max megiszom. Hello, részek Good barátom. evening, sir. I wondered if I could ask for your help. Wow, you look like you need a drink. Yes. I apologize for my outfit. It's been a long night. Been there, seen that. Don't worry, things can only get worse. Huh. Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bottle, see? This is important, sir. Are you sure no one has come in here in the last few hours? I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they? Az szép. What's Hogy going on verlek meg? around here?
It's like everybody is hiding. You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the sewer dog. Van a podcast. Who is this sewer dog? It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blame the sewer dog, eh? You make it sound like it's a fairy tale. People will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness. We can all be monsters. I'll leave you to your bottle then. I think I'm losing my Pedig mind. kérhettem volna egy kóstolót. I should just run as far away from this place as I can. There's gotta be something can be done to get out of this bullshit. Oh. Hello, sir. All right. Is there any way I can help you? Hát I volt don't know. tapasztalat pont annak a srác. Maybe you could just talk to me. Maybe you prefer to speak with Tom then. He's more agreeable talking to strangers. Szép. I just want to talk. I didn't mean to scare you. I'm not afraid, sir. It's just I've other customers to take care of. I only see one customer. Oh. Well, yeah, of course. I mean, I best check on them. What's going on around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic, and now all these terrible murders. Gyilkosság? Murders. What can you say about them? Bodies Én nem found in láttam the gyilkosságot, streets azt majd every én csinálom. morning. Drained of blood. It's just horrible. Some say the sewer dog is back. The sewer dog. What's that? No one knows. People have always disappeared around these parts. The ancients say it's the sewer dog coming out to feed. But now he's killing in the streets. What have you Yeah, heard but- about the epidemic? There's a Spanish flu. Yeah. Rohadt Killed so many spanyolok. last summer. Thought we'd seen the last of it. Dozens dying every week. Are the authorities doing anything? Nothing. There are so many quarantine zones in London now. It's gotten really hard to travel across town. What is this place? This is Tom's bar, a turquoise turtle. I'm the barmaid here, Sabrina, if you want to know. If you wanna know. Are you always open this late at night? No, it's only since the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay. You don't seem to have much business. Where is everybody? Well, most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with the murders and all. I'll No, leave köszi. then. Thank you. Aha, sikerült is eldisztítom, és hulga ajánlat, egyébként az is egész vicces. Cannot see me now, Mum. Ja, itt vagyok. 500 tapasztalatpont. Ó, hogy nekem itt jó barátokba kéne lennem? Várjál, jó orvos vagyok, és számít, hogy milyen állapot vannak. Gyógyítás ez. Igen, úristen, meggyógyíthatom őket, hogy megegyem őket. Ez vicces lesz. Ja, egy új kalandhoz készülünk, Hulk. Szerintem, ha minden igaz, akkor ezen a héten is lesz illetve. Nem elted meg őket. Dehogy? Hát mit vagyok, haló? It's a good thing you cannot see me now, Mum. Hát ez könnyű.
Majd én megmutatom, hogy elég béna vagyok. Jaj, még egy brit. Jaj, várj, fel kéne venni az omeletre. I should just run as far away from this place as I can. Hello, csak jöttem megenni a haverotokat. There's gotta be something. Nem? Először beszélgetek vele, meggyógyítom, és megeszem. This is no place for you. Prewen has several patrols roaming the area. They do not pursue me. But they're looking for vampires, and they're most efficient. They'll not relent until the killer has been identified. I have a common objective, but I require... I think someone is eavesdropping. Do you Az search? igen? Milyen ízi ösztönö Welcome van? in, whoever you are. Fókuszna a csajnak. Slowly, vampire. Who are you? I mean you no harm. Saith the vampire. Present yourself. I need a word. Anyone. Nem tudom, van vámpíros budenni, érdekelne. Nem akarok én ember lenni, meg ilyenek. Egy vámpír nemzetek játékban. Well, that's something I can do for you. And who might you be? Elsőnek ő. Tell me, who are you? First, tell me what you want. Then I may tell you. That's none of your concern. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Someone is molesting people. In fact, killing them. Biting them. The calling card of a vampire. Like you. Ezt You seem the szakértőnek. expert. How would that be? I have my secrets, as you have yours. Then if you are not a vampire, who or what are you? Dr. Edgar Swansea of the Brotherhood of St. Paul. I'm performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. And what exactly is this Brotherhood? Sir, if the name is not familiar to you, then we shall discuss it another time. What have you uncovered concerning the murders? It started a few nights ago. Rumors of violent murders. The docks have always been, shall we say, somewhat unsavory. But this is different. How different? A vampire is at work here. Famished. Reckless. It must be brought to ground, and quickly. Then help me find the culprit. I may. If you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. That explains a great deal. We are both chasing the same shadow. Perhaps. This is all new to me. I'm not even certain what I'm looking for. You should let me handle this affair. Masényja. You've no idea what you're up against. No. I will find the monster. He is mine. How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer? I will at last have the answers to my questions. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. Akarok én végezni vele? Még.
Érthető sávon, hogy úgymond legalább könnyen. Meg kikérdezte a If helyieket. Swansea is not my attacker, it means somebody else came here tonight. Someone must know something. Are they stupid or something? It's a Never good even thing been you to cannot India. see me now, Mum. Most titeket kell Evening, feletettem sir. beszélni. Can I help you? I have a few questions for you. Well, if you must. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth. The truth? What do you mean? I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. It's Will. William Bishop. He came in here earlier tonight and he... Well, I thought he was going to clock someone. What happened tonight? He was dead No. drunk as usual. Ki fogja klokkolni. My God, his eyes, his face. He must have caught something awful. He shouted and cried. It was terrible. Why are you so afraid? I mean, his skin, his hands. I scrubbed every glass and every chair that he touched. God, I hope it's not contagious. Tell me Well, about we this don't think so. William Bishop. Will was a sailor who worked at the canning factory before he lost that job. A nice bloke, really. Hey! Ow! He's never been violent. Ow! Until tonight. Why keep it a secret? Yeah. Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. Hol ide But van. recently, well... Will started to get very aggressive. I see. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. Ez nem szépen. És így felösszefogta, hogy mire kapcsolat. Thomas Watts. Ettől javul a vérminősége. Ja, Tudom, akkor így ezekkel kell beszélni, rájövök, ki ez a csávos, őt kell majd megölni? Look, I told you everything. Őszönök. Például, hogy mit nem is azt kell beszélnem. Hello, sir. May I disturb you again? And you're still ugly as sin. Mit bűnöd, hogy azt I'll mondja. leave you to your bot. Ja, Tom. Welcome back. Did you find what you were after? I can't say I have. Are you sure no one else came into your bar before I arrived? Hey, I told you, you were the only other stranger I've had. Igen kiemelt. Vampír! Vampír reakció! Talk to me about the visit from your old friend, William. Yes, Will came by tonight, but he's not my friend anymore. Who is Yeah. he? William, just an old sailor who loves his gin too much. He worked for years at the canning factory before it closed. Is Szíjes. he dangerous? Yeah, like many drunks, he's all bark and no bite. He can barely stand up most of the time. How was he tonight? Was he different? Sicker than usual, perhaps. Visszatolva milyen napot volt közben. He whined and mumbled about how mean people were to him and how he'd like to talk to me outside, and then he left when I refused. Why Miss. lie to me if he is not your friend? I didn't lie. I said you were my only unannounced customer, and that's the truth. I need to find him. It's a matter of urgency. Do you know where he is? You could try his boat. It's up by the North Pier. He sleeps there when he's too drunk to get home. Please describe him to me. What'd you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong.
Now he's a mess. Thank you, Tom. If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay? Oké, megmondom neki, hogy amíg meg nem eszem, addig nem beszél vele. Vagy valami hasonlót hallottam, már mindegy. Mennyi erkély van itt Londonban? I will get to the bottom of this intrigue. What's been done to me, to this city. Ali Spy. Játszi logged. Mi a logged? Csónakokat, csónakok. Ott fekszik a végnember. The body is still warm. This man has just been drained of blood. This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. Ew. This man was armed. He tried to defend himself. What's this? Some sort of note. It's locked. What the freak of Ah! Blood and empty gin bottles. This bishop fellow is something of a heavy drinker. There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. Hát kell nem azt a hajót. Sötét átugrás, sötét átugrás. Jó. Vészek? Hát, én biztos erősen vagyok ennél az orvosnál. Nincs olyan volás, vagy... Nem kell, hogy megmondta, hogy elfel tudom kivégezni a csávot, csak a hányszrak. Szerintem millió. Kéréseket szerepozósnak. Ammunition crate. Good. I may need a lot of bullets. I feel like I'm back on the front line again. Jó, most nézek egy izét. Hangkiosztás. Játékmenet. Nyitás. Legyes. Végállás. Kút nyomva tartva. Sításba ki B-vel. Precélzás. Control. Interakciók. Szorszínös. Lövés 2-es. Hívás 1-2. Végző 5. Z. Ugye C. Jó. Most még nincs nézem, jó? Hát Spy, maradjuk annyi, hogy a csávó egyelőre egy orvos. And that's to find it. And find it fast. Fair enough. Where it's so damn cold. Best turn around if I were you.
Hello there. Hi. Hello, Bill. Én még mindig nem igazán megy ez a... Hogyan kell így csöndben vért kisziklázni. Én azt próbáltam, pont fét nyomtam. Sajnálat sok mindig közel hoztál a vér és árny. Crush the leech, boys! Bloody leech! Hát, kérdezgettem tőled, nem válaszolsz, úgyhogy nem tudom. Így egy fejlődhessek. Nem zavar, csak kérdéseket teszel fel, akkor nem várd a válaszokat, ha nem vagy otthon. Mit vagyok erről? Stop right now! Nem. Esküszöm, nem lehet behitelni ezt a rohadt hátulról támadásos dolgokat. We won't see any of these bastards back here again. Are you dead? És erre néz, gondolom. This is not the place for you, sir. Azt a mocskos! Ennél bénább izé nincsen a világon.
Célpont követés. Kivégezném a csávot, a széten átpattan másra a célpont, azt ugrik arra felé a karakter. Kipróbáltam újra azt az ügyt. Ez csak egy elkábított és semmi szét execute, hogy ilyenek? Ilyen emberek akkor nem is kapott tapasztalatpontot? Mert vicces, hogy 69 TP-n van, csak így is mondja, hogy többre számítottam. Nem, ez tényleg szerintem csak ennyi. Jó. Hiszen valami csak tapasztalt porsincset, akkor nem úgymond izélek annyira erre csendes gyilkos legyek, meg ilyenek. Steady, boys, we've got one. Nagyon jó megint. Ja. Aha. Ja. Azt hiszem, hogy csak iszmős jelszávok, te neked megeleg. This is not a place for you. Over there! Hallo? Szadott valamit. Lehet, hogy csak a 3 jött.
Vannak ilyen kis... Na. Használt lupara. Távolsági fegyver. Inventory? De van kétfajta fegyver is közt. Mi nincs ott? Jönnik-e underlevel vagy? Alig vihar. De az a bajom, hogy... Tehát, hogy úgy lehet, hogy nem érjem meg ölni embereket, mert nem kapok egy XP-t. Pénzt. Talán ezzel 8 ember megöléssel kaptam 10 XP-t. Egy patkáinkat már nyugtettem lackáikból. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. Azt mondja, kérdez, hogy mi speciális képek. Nem csak jól, ez csúcs. Kállapító sebzést okozhatsz. Nem, rakom be a kaszát. És hogy vártad? Nem, ezek szerintem a potiváltások. Y. Hát, jó, most megyek egy kört ezzel, de... This place reeks of bloodshed. Let go of me. This creature is bedeviled. I must put it down. Haló! Lassan felviszni kell. Felviszni. Hát, én megnyomtam a Perry. Megvan. Berizett? A vámpír, miért teszik a vámpír?
Ugyanúgy pernek számít egyébként, hogyha izével a akaróval szúrnám meg ilyenkor? De csak ennek van perje. William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? I knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my én is flock. ugye They sokkos stray állapotban leszek. without me. Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by scowl? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. Az igen. Bájos néni balra. Waifu néni. Sejtettem. By George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Patience, good fellows, I've come to offer help. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed his drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. There, sir. Go with the good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. Na. Pontszöljünk Williamet. Meg lootoljunk is. Hát tudtam én. Ólompálca. Atomreaktort építek. This poor creature can't be my maker. Could it be some subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood. Let's go. Nagy utazás. Pillanat. Na már vissza is tértem. Na, menjünk hajókázni a bácsival. Elnézést tudom, azt még megeszi? Mert ha nem, akkor esetleg én tartanék rá. Where are we headed? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. And I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. Beep, beep.
The flu has decimated the East End and the war Miért still csak te rages. beszélgetsz velem? Nem tudom, Welcome to miért the csak te front beszélgetsz lines velem? of the plague. This is where you work, Dr. Swansea. I am the administrator of Pembroke Hospital. Ó, I nyelvi thought you were játékot here meg in kéne service of venni. your mysterious order, the Brotherhood Of St. Paul's Stone. Milyen gyorsan is jön, mert ugye most már szervényjáték van. Találj meg, ha minden igaz. Így. Yes. But first and Nem tudom, Mihály, foremost, többieket I'm nem a man érdekel, of Vampyr science. story. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? Reed No Richards. need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew it. I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended Ja, three csak of az your ott elment seminars keresni egy before the csávót, akinek van war. I have the kártya. utmost admiration for your research. And what What a a turn of choice. fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word again. From a so-called man of science. I understand. Akar venni egy habkörnöt, úgyhogy keres magának egy férfit vagy egy nőt, akinek van kártya. Neki nincs. There's so much for you to learn. Of that, you are right. Well, then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? Tisztorul el van megve. It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book, and the beginning of a beautiful friendship. Szólni kell Starknak. Mihály ne használja az anyukádat. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane. For I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, Nem well, majd én I'll megeszem get a new azokat a rota in the patienteket. morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy, Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. Úgy fogom, mint rászutálni a véreket. Here at Pembroke, it's not what we have, but what we haven't. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Értette a viccet. Ez ilyen angol humor, ugye? Milyen rossz fenekek lettünk hirtelen. Miért egészséges?
Nézd, tök jól van. És a jó vért hagyják izélni. Hello. Rotten or pristine, each heart contains the seed of life. Drink at this river, try it all. Oh, come on, you bastard! I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse! Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. All right, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. Bring this fading light into the shadows. Dance with him the dance of life and death. Megint csak muszáj megint a srácot. In the back, you bastard! Didn't have the guts to fight me. Fuck you. I'll kill you. I'll kill you. Lehet, hogy túl késő vette vissza. To embrace its most intimate secrets. Such a burden, such a divine sin. Lehet, hogy nem vette vissza azt, hogy volt elengedett rész is, és azt hittem, ez még tutorial. Nem akartam megegyezni ezt a random csávót. Doctor, where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I apologize, nurse. I needed some time to myself. This has been the longest and strangest night of my life. You delivered poor Mr. Hampton from a terrible fate. The means to that end should be of little concern, Doctor. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. Merci. I would like to ask a few questions first. And Mr. Hampton, the patient we brought in, how does he fare? I gave him a sedative to help him sleep. Poor thing was in quite a state of shock. What kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician.
It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The Administrator has better things to do than mix with us. If you could point me in the second floor of the... Thank you, nurse. Köszi, Dorothy. Dr. Swansea is right. Nem eszek. This place seems perfect to conduct my research. Ez nem az emelete vezet. És ide egy rohadt lépcsőt keresek. Megvan, ne keresd. Az első emelet. Hogy hülye számozás van és ilyen amerikai. Ez a hülye számozás és ilyen amerikai. De ez a második emelet? Not now. Igen, hülye számozás van. It's locked. Na, itt vagyok. This must be the place. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. I must keep on searching. The sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I have so much time now. Napközben. Harc közben. Érkapacitás, méretvétet. Közben. És növeli az életerőt. Ezt kapjuk a harapás sebzést, de valószínűleg mi más. A vérmágiám. Ja, ez a vérdásról kérni gondolom. Ilyen röldeit. Ez sem. Nem! Mindjárt megszakom nyugi pillanat is. Visszajövök.
Na, itt vagyok. Őszintén szóval nem tudom mit. Hogy karom, hogy 2000 TP. Akkor jó. Szintre lehet. Na, ez nice. Nagy emlületnek hívjátok megöltem kritikákat. If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. But what about my thirst for blood? Biztos nem orszok el, fölülöm streamingbe. I'm not one to make wait, Doctor. I've patience to attend. Majd egy páciens. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... What type of hospital are you running? No antiseptics? You have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Az igen. És ez miért? Az, hogy a nurse egyből nekem jöjjön letni, és hozzak nekik a fertőtlenítőszereket. Senki másnak. Örülök, hogy még fenn vagy. Kíváncsi leszek, mik lesznek azok a menő dolgok majd. Hiszen vámpírként kukáznunk kell. Scowl voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. Hey, srácok! Jó itt vágyat.
Á, nem volt most, hogy nem. Nyitős hangkész növér mindenek. Egy nyapó. És még kontroll, azt hiszem. Alice Pie. I cannot enter. Ram? Ha? Az igen, több mint fél HP volt, ez kivégzett. Én örülök, hogy a játékban ugye benne van az a legendás, akik tudnak venni az AI range-ből. Inkább Creeps-ről van. Visszavartunk erre. Megcseszi az agyamat azért. Ugrál a két karakter. De ez az harmadikra is tudok folyra. Igen, azt szeretném, azt. Hogy ez a két ember, a két megöl. Sikerült? Mi van? Is kapok vissza egyik? Ha látom így.
Rajtoltam masszra. Igen, egyvégyben jelen pillanatban viszonylag jó vagyok. Akkor van gondoljuk, hogy feltétlenül több ellenfél, és random elkezdem váltogatni a targeteket. És mi veled, mi, ha merre voltál ma? Vágy, neked milyen napod volt? Mit kerestél itt? Olajat? Ja, azt kérdeztem, ugye? Először betegek. Nehogy majd influenza is tud lenni a vámpírom. Lehet falnak megyek. Az igen. Mennyire tört el a lábat ilyen? Csípcsontörés keményre, vagy csak ilyen lehet tört pár darab az egyik csontról? Milyen sejtelmes. Érzem a vérszomot. Konkrétan ott sikítoznak valahol. Csakolom. Hogy itt az egér? Kettő. Hé, te! Az nem jó. Ó, hogy ráadásul szuper támadásokkal elfogy a staminám. És ezen a lépcsőn nem tudok felmenni, ez jó. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. It's locked, all right. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate, and that might prove itself useful. A piros fanál lenne, azzal majd itt begyújtolok magamtól, hogyha nem támadnak rám. Az az világított sokkal. Töltény volt nála. Nekem kezdem viccét is lőfegyvert használni.
Vigyész a pénzt a tulajdonosának. Rán, felvettél pénztárcát? Biztos vettem. It's locked. Annak a pénztárcának már új tulajdonosa van. Én. Szinte végére. Akkor jó. Szóval, hogy itt világított valami. Jártam mennem rég egy gyermeket. Én random helyekre megyek be, ahol nem is kéne egyébként bemennem. Azt hiszem, hogy jó helyen járok. Van a kórház. Egy kis sova mentünk. Várjál, lefelé kéne. De nincs csak a lefti kulcs. Esküszöm, hogy adott a nővére kulcsot. Átvertek. Fölfele. Lefele. Lefele nem tudok meg. It's locked, all right. Ez a fölfele. This key will surely grant me access to the basement. Jaj! Csávókámba belenéztem. Látom, csak az ugrásról nézé hárítás. Láttam. Docsom. Nem tudok mit csinálni vele. Nem jöttem. Nem tudom, ezt honnan jött ez a csávó. Miért valami, de nem. Wow! Más is látta a random Vampyr csávót?
These skulls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. Ez a 20 perces védekező póz. Nem sok félteszk egyébként a karmolásom. Azt mondta, Rí! It's locked, all right. Másodlagos fegyvert, hát ez nem vagyok mondani. Közvetlenül nyerj vért, az igen. Mr. Connor's injuries don't match the report. Traces of a pinkish foam at the corner of the lips. Some sort of drug overdose, perhaps? The chest was originally opened to perform the operation. The sutures are clean, but the chest has been reopened. Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. A puncture over the left lung, possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. Az igen. Tippit, te szemét. It's locked. Kiderült, hogy Tippit így. Mondta, hogy Tippiti Topiti. Ezt véletlen megölte a bácsit.
Az igen. Mi? Mi? Shadow klóncsutsu! Ja! Csondó. Ó, értem. Így beakadtam orosz székbe. Azt a mocskos. Hát tehát ez egy nagyon jó képesség volt, tehát a Devil May Cry 3-ban is benne volt. Mondjuk rohadt overpowernek érezték, meg ilyenek, de gondolom Csondóra, hogy ilyenek nem volt. És nem cseszem fel az egészet előről. Jó, de jó, de hogy legalább a véremet elvettem, milyen kedves. Ez jó. Behúztam még egyet. Jaj, de jó, hogy... Nem tetszik egyébként, hogy látom, hogy a fekete csík megint úgy feldisztem, de mégse kapta be. Ez... Szóval, hogy türelmetlenné válok, mert retek hosszú idő a kombatja is. De... ja... Az a boss az eléggé kikészített, és... képes, hogy minden ellenfél el kell tölteni egy kisebb vizét, boss fightot, hogy legyőzzem.
Az egy gondol, hogy háromféle bárt kell menedzselni. Életerőt, a védedet, meg még a stamina bárodat is. Szóval, hogy úgy tudod csak életerőt tölteni, ha úgymond mágiázol. De jó, hogy beakadtam én a rohadt kocsiba! Ez is problémám, hogy ráadásul minden egyes rohadt itemnek van egy színe, egy ilyen láthatatlan színe, amit a dodge-olásod megállítja. Hát, hogy nem az vagy, akkor tovább csúsznál rajta, vagy valami, hanem visszadob az ellenfeled elé. Támadjuk meg hátulról. Autók is csak akkor működik, amikor nem kéne. Igen, ez is, hogy az ellenfél is tud dodge-olni. A legbasicebb ellenfél is tud counterezni, dodge-olni. Megölhetetlen, vissza tudja tölteni az életerejét. És ezek az alap mobok. És ezek nem élvezetessé teszik a harcokat, hanem rohadtul elnyújtják. Nem tudom, hogy mennyi content van a játékban. Hogy ennyire el kell nyújtani egy harcot. Az a bajom ráadásul, hogy a backstabelés semmit nem sebez. Oké, itt konkrétan az ütésem, megint még a hangját is hallottam. Megint meg ugye be is dasheltem elé, szóval így nem. Előbb kéne technikül úgy nyomnom ezt a counter attackot, mint hogy elkezdni a támadást. Igen. Ennyi. Az a baj, ha nem nyomom idejében a counter attackot, akkor el is felejtettem a counter attackot, mert ha megnyomom, akkor csak bele dashelek a támadásába. Megint. Tehát, hogy látom a fekete csíkot, hogy az ütésen fekete csík jött, de nem. Nem, megint. Nem az. De itt vagy egy ellenfél, beleütök 22-t. És még mindig jól van egyébként. Három perfect parry, egy kivégzés is. Nem hal meg a csávó.
igen. Attól, hogy lejjebb veszel a diffet, attól még jobb lesz a párni, mert... Itt nem fog counter-attackolni az ellenfél? Ah, de... Ez... igen... Most meg az egymásra dobálja folyamatosan a rohadt izét. Meg akartam lenni a csávót, akin a jel is volt, hogy rátámadok, és héten átugrott a másik csávóra. Szóval ez nem nehézségbeli problémáim vannak a játékkal. Tény, hogy ahogy kiismerem őket, hogy egyre könnyebb, csak... Nem akarom ugye azzal tölteni le több időmet, tehát hogy most például nem tudok ütni, még így áll és vár. Nem csak várhatok. Jól láttam, nincs semmilyen kárplék, legalábbis egyre nem mondta el a játék. Van is. Tisztam. Ezt is teljesen előre kell. Hát vizsgálni csak. Nem jó. Ai.
Ezt elcsesztem. Mi is van? Aj. Volt kevésnek érzem a staminámat, de nem is tudtam volna fejleszteni. Oj. Na, próbáljuk meg még egyszer. Igen, igyekezzük az a magát. Az a baj, hogy Tócsom közepétől van iframe-en, tehát még az elejében sincs iframe a Dodge-nál. Sokkal nagyon másabb az irányítás, akár mint a Tarsosnak, akár mint az Elden Ringnek. Nem tudom, hogy jobb vagy rosszabb, úgymond. Mindennek úgymond csak közepével kell általán dolgokat, tehát hogy Dodge közepe Dodge-sol, a parry közepe parry-szik, ez az radiátor. Szóval annyit ugrál utána a Vampyr, hogy ráadásul egy dolog nem is elég arra, hogy kimenjek a range-ébe, hanem kettő kell rá legalább.
Lement a hajszemembe. Nagyon rossz. Ja, mehet. Na most átéresz az egész kombat részét, mert belement a hajszál pont a szemembe, és nem mertem elengedni a villanyhízetet. Vagy lehet, hogy váltani kell kontrollra, és sokkal jobb lenne minden, csak az megint újra kéne kezdenem, mert ugye egyik izét sem tudom, hogy van tutorial villanyhízet nélkül. Nem akarok rá célozni. Na. Hogy megkaptam a sebzést, úgyhogy nem talált el. Egy kedves fiatalember. Na, egyszerűen így olcsom. Kezdjük a tizét felfedezni. Ez jó. These skulls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. To drink blood is so tempting. Most ennyi? Felső össze a vérit, vagy valami? Egy tessék, doktor. Elemezd. Ezt is. Na, van egy csomó dolgom, ami nincs meg. Good job! Köszi, Mia. Most. Ennyi. Várj, sövök rá valamit, hogy ez így... Majdnem már! Csináljunk már valamit aranyafán.
Nem fog ölni ez? Berakok annak is van egy képet, hogyha van pár szabad percem. Be kell raknom erre is valami erősítés, mert élkombat abból áll, hogy szopkodom a csávót, azt nem is sebez. Na, ezt is staminát kell húznom. Ne félne kiflegáld egy 2-3-at. Bácsi! Nem jó. Ó, hogy az anyát. Nem is bácsi. Baj? Úgy gondoltam, hogy baj. Az a bajom ezekkel, hogy nagyobb a hítjük, mint amikor akarnak. Csinálj már valamit. Ja. XP. Oh. Nem, tehát, hogy 5 XP-t kapok, ha megölök egy ilyen random kis embert, és 500 alatt nem kapok XP-t, ha kiszívok egy ember vérét. Hát ez azért nevetségesen ugye arra megy, hogy szívsz, hogyha nem vagy vámpír. Mert az a játék neve is. Ez a kifordított szemekkel alszik. Fentebb kell? Úgy szép. Ugye, de semmire nincs hiszem. De... Utcán. Regenerációs szélót tudod csinálni. Az a bajom, hogy fogyóeszköz is. Nátrium hipokrid oldatomból összesen van 5, és 2-t megesz egy izé. The flower's dying. It needs water. Oda csak van víz ebbe a szobába.
Éve. Ó, nem, ott volt egy csap. Értem, a csap nem ad vizet. Oké, na, elszaladok, vízszer is jövök.
Na, itt vagyok. Így mindenkinek. Hát, ha lejjebb kell menni, akkor le kell keresnem valamit. Várj, hogy doktorral beszélnem kéne. Még voltam még átjött a beteget? Teljesen elfelejtettem. I cannot enter. Ez a tipec volt, nem? Thoughts in your heart. My blood and soul. Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. I've recently taken the position of head surgeon here. Én vagyok a... head surgeon. War injuries, am I right? You guessed right, Doctor. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. Ez igen. Ez csak úgy tudok beszélgetni, csak kinyomozom az életét. Bliss. I just escaped death in the trenches to be surrounded again by the moans of the dying. Can I ask you precisely why you're a patient here? It's the pain, sir. The drugs don't work. It just hurts under the scars, if you get my drift. Can I do anything for your pain? Nurses gave me a bunch of pills. No effect. Told you. It's like the flames are under my skin, burning away. Who is treating you? Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Wouldn't blame you. You don't seem worried by that. My face hurts so much more when I smile or cry. I've learned it's easier not to speak. But be assured I'm smiling inside. Goodbye for now, Mr. Elwood. Blood boil with the fever. Good evening, miss. I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. You're nothing but dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon? What are you begging for, mortal? My clemency? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. Egy vámpír. Kezdtünk ezzel. And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. It is what I feel within this hollow shell of flesh. Please, describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of postulant blood within my drying veins. I need new blood. I see. Have you ever heard of Cotard syndrome, Miss Howcroft? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard.
The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Oh, sad and petty mortal. You can't even begin to understand the concept of immortality. And you think it is I who am delusional. I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howard? It's only a cover to hide from my enemies. I can leave whenever I want. As a woman, a spirit, fog, or bat. Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure. But I sense their eyes on me from nearby. I feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. The staff here are not your enemy. They're here to help you, to care for you. I'm not speaking of the doctors in white. I'm speaking of the men and women who hunt me. For I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal. Van egy But do vámpírot, not meg egy interfere with them, vámpírvadászat is for you are no elpakolásba. match for those that hunt me. Who are you really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? What do you require? Proof of my powers? I'm curious to know who you were before becoming a vampire. No, it's such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's minds, you see? I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Last thoughts would be served. Jó, sötétségű nője. It's here again. Vagy mi? Mi mozog, azt nincsen vénája. Good evening, Mr. Hampton. How do you Hampton, feel? Dr. Reed, is it? Oh, sir, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion made me say awful things to you, I'm afraid. You remained perfectly nice and polite. A little delirious, perhaps. But who wouldn't be after enduring an abduction? Thank you, Doctor. That's a relief. Now all I need to do is rest and return to my flock. Do you know Tom Watts, the bartender from the Turtle? I met him before I found you in the canning Oké, és factory. milyen szólj egyébként, hogyha úgymond váltás van, vagy valami. Kinyomom. És tagoltam a csetemet. Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom. Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. People are still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Who should I avoid in this part of town, then? Any particularly evil figures? Not really. Most men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. What is the general situation in the East End docks? The situation has always been tough, with a lot of tensions between the gangs and the Dockers' trade union. The Wet Boot Boys are very nervous since they lost their leader. Who leads the gang now? Since Clay Cox went missing, it's his wife Edwina who runs the show, with the assistance of her minion, Booth Digby. Has the gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long, you know, the sad saint of the East End. No one dares to bug a saint, not even criminals. How did you end up in William Bishop's den? I had received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or
you're a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. This Miss Hawcroft. What do you do for a living, Mr. Hampton? I can't help but notice the cross around your neck. I manage a night asylum for the poor and homeless of the docks. And I try to guide the lost and hesitant on the right path to our Lord. What? Are you a priest, Mr. Hampton? A deacon, maybe? Not at all, Doctor. I'm just a man of faith willing to preach the good word. Why didn't you use your cross against William Bishop? To repel him somehow? That's a very strange question, Doctor. A cross is no magical token, if that's what you were trying to say. Not mine, anyway. Have you made friends since you arrived? Not really, but I recognize Miss Harriet Jones. I knew her when she lived by the docks. That poor woman had such a miserable life. You never came to see her here at Pembroke? Receiving visits when sick can be an important part of the healing process, you know. We're not just bodies. You're preaching to the converted now, Doctor. To be truly honest, I thought she was dead. She left the docks many months ago. How do you feel, Mr. Hampton? Medically speaking, I mean. I feel exhausted. Beyond exhaustion, actually. William drank so much of my blood in his madness. I feel empty. You're in good hands here. Dr. Swansea is well versed in blood transfusion, and I'm sure he'll take the best care of you. Thank you, sir. I believe all I need is rest. And then I can go back to the people who need me. Goodbye, Mr. Hampton. We'll talk again later. Yeah, Hampton. Daily routine. It's locked, all right. Good evening. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I retrieved your wallet, with all the money, and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin color that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. Mi nincs rejtese? Hát az egyetlen megadott tőlem. This is no time for self-pity. It is the last thing our patients need. Ready? Jó. Felmegyek azt hogy összement is.
Nagyon. Szerintem nem. Nem így reagált ezért, mint elsőre hittem. Jaj. Jó, igazából beértessük kivel. Egy bírány vagy köt.